A stúdióban velem szemben a Safru kertészet és virágüzlet vezetője, Szabó Fruzsina, üdvözöllek a stúdióban, szia! Ja. A helyzet az, hogy a múlt hétvégén volt egy akadémiai alkalmatok, minden hétvégén vannak ilyenek, most szombaton a virágkötésről volt szó, hogyan alakult? Hát nagyon érdekes volt. Szabó János, nem a Padödőből, hanem a Szabó János virágkötő mester volt, és ő csinált nagyon-nagyon gyönyörű kompozíciókat, sok érdeklődő volt, és jó volt látni, hogy olyan egyszerű dolgokból milyen nagyon szép diszeket, és ilyen asztaldiszeket, és csokrokat, és mindenfélét csinált. Kipróbálhatták, akik érkeztek? Igen, megmutatta nekik, kérdeztek rá, hogy kell visszametszeni, elég jó praktikákat, meg ilyen ötleteket adott, és meg lehet nézni a weblapunkon. Hétről hétre a legjobb praktikákat nálatok lehet eltanulni szombatonként. Ezen a héten is lesz majd egy akadémiai alkalom, erről majd később még beszélgetünk, ám előtte, hát odakint tűz a nap, nagyon meleg van, márciushoz képest azt mondom, hogy már szinte nyár, és miként hathat ez vajon a növényekre? Tehát a kertekben mit kell ilyenkor másként csinálni, mint mondjuk egy átlagos márciusban? Hát nagyon-nagyon száraz a talaj, biztos, hogy locsolni kell. A metszéseket gondolom már mindenki befejezte, a lemosó permetézis, mert szerintem az is a végéhez ér. A gyepet is biztos mindenki fellazította, mert már erről is beszéltünk, és megtápozta, tehát ezzel már nincs munkánk. Nagyon sokan vágynak már a színekre, és ezért jönnek és vásárolnak egynyári virágokat, meg árvácskát, meg mindenféle hagymás növényeket. Na, én erre mindenki kérdező, hogy már kiültethetik-e az egynyárit, már sokan muskátit keresnek, hát most ez még nagyon korán van. Ha valaki azt meg tudja oldani, hogy most napközben kiteszi például az egynyári palántákat, de azt este mindenképpen, hogyha hideget mondanak, -2 vagy 1, akkor azt be kell sajnos vinni. Nagyon az éjszaka meg a nappal közt a különbség, hőmérséklet különbség. Tehát arra kell odafigyelni, hogyha valaki kiülteti ezeket, akkor hogyha mínuszban megy a hőmérséklet, akkor szedje be őket. Megfázhat, így van. Legnagyobb hiba kertben például az is lehet, hogy valaki túllocsolja dolgokat azért, mert túlszáraz a talaj? Hát az is lehet, hogy túlocsolja, de hát most egyszerűen szerintem nem lehet túlocsolni. Annyira száraz a talaj, hogy mindenképpen segíteni kell a növényeknek, öntözni kell. Hát a leándereket azt is már ki kellett hozni, az már jó helyen van, annak, hogyha ilyen 1-2 fok lehűlés van, az nem gond, az jó, mert egy kicsit edződnek ezek a növények, meg kell mindenképpen a talaját tápanyagozni, arra kell odafigyelni, és szerintem el lehet kezdeni az ültetéseket, nagyon-nagyon szép árvácskákat lehet ültetni, meg a hagymásokat, ennek van most itt az ideje. Tehát nem csak a téli és nyári gumikat kell az autól lecserélni, hanem itt az ideje annak, hogy a virágokat is kicseréljük végre, és hogyha valakinek mondjuk spéci igényei vannak, és nem annyira tudja, hogy mit kéne ültetni a kertjébe, akkor gondolom ellátogathat hozzátok, és szívesen adtok személyre szabott tanácsokat is. Igen, ennek nagyon örülünk, hogyha érdeklődők vannak, mert segítünk. Lehet most a rózsatöveket el lehet ültetni, nagyon-nagyon szépek, az örökzöldek is nagyon szépek, azokat is most lehet ültetni, a földlabdásokat. Szerintem mindenféle növényből nagyon szépek az évelők. Az évelőknek még annyi előnyük van, hogy egyszer kell elültetni, és akkor jövőre újra kinő. Na most aki viszont olyan helyre szeretné, hogy folyamatosan egész nyáron szeretné, hogy virágozzon, az semmiféleképpen ne évelőt ültessen, hanem egy nyárit kell majd ültetni, de azzal egy kicsit még várjon, mert még jöhetnek azért hidegek, most ez azért nagyon délis időjárás, ha belegondolsz, ilyen nem szokott lenni. Tehát az árvácskát, ha most valaki kiülteti, akkor májusban lecserélheti egy nyárira, és az egész késő őszig, fagyokig jó. Hát igen, fáj is a fejem tőle, de hogyha valakinek nem elég az egyedi fogadó óra, vagy mondjuk itt a rádiós oktatás, akkor most szombaton is lesz egy akadémia alkalom, aminek egy külön témája van. Nem sokára megfűszerezzük a műsort, tartsanak velünk! Térerő! Szabó Fruzsina a vendégünk a Safru kertészet és virágüzletből, és már egy morzsát így elejtettem a témánkkal kapcsolatban, ugyanis ezen a héten az akadémiátokon a fűszerekről, a gyógynövényekről, illetve a zöldségekről lesz majd szó. Igen. Megint egy nagyon-nagyon neves szakember fog eljönni, aki segít nekünk abban, főleg a zöldségeknél, mert egyre többen szeretnének maguknak zöldséget ültetni, tehát paradicsom, paprika, uborka, karalábé és mindenfélét elültetni, mert annak teljesen más íze van, amit szépen a kertben érlelnek meg, és tudják, hogy egészséges, mert nincs halára permetezve, hogy még nagyobb legyen, hanem nagyon finoman készre érett, amit mondok, és ez teljesen jó. És egyébként olcsóbb is, nem?
Hát nem tudom, hogy olcsóbb-e, hát a multiknál lehet, hogy nem olcsóbb, de hogy az íze teljesen más, még illata is van annak a paradicsomnak. Képzeld el azt a szép pirosat, mikor most elmész, az egy ilyen mat, még nem is paradicsom színe van, nem az a piros színe van. Na most nálunk most hétvégén ez a kollega jön, és el fogja mondani, hogy kell ültetni, milyen talajigénye van, fog segíteni annak, hogyha valaki olyat szeretne, ami egy kicsit strapabíró, lisztharmatra nem érzékeny, ne nagyon kelljen permetezni, és mindenféle tanácsot fog adni a zöldségekről. Na ilyenkor bánom én azt, hogy panelban lakom. Hozol nekem majd egy paradicsomot? Én emlékszem, a telken milyen jó volt, amikor a szomszédát hozta a nála termett paradicsomokat, hát azok fantasztikusak. Hát én azt szeretném neked mondani, hogy teraszon is lehet ilyen komolyan? nagy, igen, bizony, én nekem nem egy ismerősöm van, akik ilyen nagy cserébe paradicsompalántát ültettek, és nagyon szépen arattak. Tehát most, hogy így mondod, beért. mi is próbáltuk, de azok ilyen mini paradicsomok voltak, tehát ízre nagyon jók voltak. Paradicsom. Igen, így is lehet mondani, na. Igen, na jó. Koktélparadicsom, az ilyen egy falatra megeszel egy szemed, de lehet nagyon normálisat is? Persze, hát mindegy. Hát igen. Tehát egy teraszon? Persze, teraszon, csak legyen elég nagy az a láda, hogy jó minőségű föld legyen benne, még a szélére be lehet ültetni valami kis zöldséget, vagy valami fűszernövényt is, és a paradicsom az szépen fölnő, és kész, és nagyon finom lesz. Nagyon praktikus ötlet, bár mi még eperrel is próbálkoztunk, de azt hiszem, hogy a paradicsom az célzatosabb egy erkélyen, mint mondjuk az eper. Igen, így van. Epret én nem próbálnék, bár vannak ezek a futóeprek, amik ilyen nagyon jól néznek ki, de ez egy kamu, ami az újságokban van, hogy majd 1 méterre nő, és nagyon sok szép. Na, ez egy becsapás, mi ezt csak próbaképpen kipróbáltuk. Senki ne próbálja ki, mert semmi nem lesz belőle, az csak egy nagy kacsa. Szerintem az emberek kényelmesek és lusták, és nem reklamálnak. Ha reklamálnának, visszaküldenénk a pénzt, tehát ne próbálják meg azt, amikor azt mondják, hogy pár hónap alatt folyamatosan nő, és nagyon szép lesz, abból semmi nem lesz, ez egy nagy becsapás. Tehát sokkal egyszerűbb, hogyha mondjuk kivágják az újságból a képet, és azt kiteszik az erkélyen. A fűszernövények viszont már közelebb állnak mondjuk a panellakáshoz, hogyha jól sejtem, akkor ezek azok, amiket ilyen kis cserepekbe, kis vázákba ki lehet ültetni akár az ablakba is, és akkor a konyhában a kis ollóval így lehet lemetszeni mindig aktuálisan a levesbe a dolgokat. Igen, mi is gondolunk azokra, akiknek nincs kertjük, hanem csak egy teraszuk van, és balkonládákat tudnak elhelyezni. Mi segítünk majd összeválogatni azokat a fűszernövényeket, amit szépen egymás mellé igény szerint beültetnek, és napra vagy árnyékosabb helyre kell, hogy mit használnak sűrűbben. Tehát ezeket mind meg lehet vásárolni most a Safruba. Hát egy koktél, azt a mentát, azt ott beletenni, hát annál nincs jobb. Mi a helyzet a gyógynövényekkel? Mire kell itt gondolni? Hát például a citromfűre, a rozmaring is nagyon jó, a levendula is jó, egy csomó ilyen fűszer és gyógynövény van, hát ezeket is lehet majd nálunk kapni. És egyébként ilyen kis leírást is tudtok ehhez adni, hogy mondjuk mit mire lehet használni, és mi mire egészséges? Hát ezt főleg a weblapunkon tudják megnézni, hogyha rá fognak menni arra a keresőben, hogy a növényre rájutnak, akkor biztos, hogy meg fogják találni, hogy mi mire jó, mire kell használni. Akkor áruljuk el a weblap címét is. Az a www.safru.hu. Feels like I'm standing. Térerő. Mindenkit megtalál. Itt a finom, itt a fű, itt a finom sárkányfű. Na mindegy, Safru kertészet és virágüzletből itt ül velem szemben Szabó Fruzsina, és folytatjuk a beszélgetést az e-heti programról. Ugye fűszer, gyógynövények, illetve zöldségek kerülnek bemutatásra, illetve az ezzel kapcsolatos tanácsokat fogjátok elmondani. Nem korai még ez egy kicsit ilyenkor? De igen, senki ne gondolja azt, hogyha most hétvégén szombaton eljön a Safruba, akkor rögtön meg is vásárolhatja paprika vagy paradicsompalántát vagy az elert. Nem, ez még korai, ezt még csak ilyen beharangozott segítséget szeretnénk adni mindenkinek, hogy mi az, ami 1 hónap múlva kapható lesz körülbelül, mi akkor fogjuk ezeket a növényeket, zöldségeket árulni, amikor már ki lehet ültetni. Most még korán van, most még ilyen picikék, tehát most még nem, most még csak a talaját kell megoldani. Tehát igazából azért érdemes most erre ellátogatni, hogy felkészülve fogadják azt az időszakot, amikor már el lehet majd ültetni ezeket. Igen, most meg kell csinálni a talaját, jól fel kell ásni, meg kell lazítani, vagy meg kell tápozni. Aki azt szeretné, hogy teljesen biozöldsége legyen, az nem marhatrágyát vagy műtrágyát vegyen hozzá, hanem lehet kapni biohumuszt, azt a gilisztahumuszt, amit azzal kell följavítani, és olyan földet kell előkészíteni. Az állattartásnál is, illetve a virágtermesztésnél is szerintem az a legpozitívabb, amikor valami nem csak szép, vagy helyes, vagy aranyos, vagy jó, hanem meg is lehet enni. Emlékszem például azokra a szép kis
kis paprikákra, amiket termeltünk a tévé tetején, nagyon finomak voltak, de szerinted így mondjuk esztétikailag, hogyha valaki a szépségre is rámenne, és nem feltétlen csak az ízeket célozza be, akkor az iméntiek közül melyik az, amelyiket érdemes mondjuk elültetnie? Melyik az, amelyik tényleg szép is? Hát a paradicsom palánta, hogyha nem fogja elkapni, nem lesz sok eső, és meg tudjuk védeni a lisztharmattól, akkor szerintem az nagyon szép még növénynek is. A paprika is, bár Budaörsön itt panaszkodnak, hogy nem igazán jön be a paprika, szerintem, hogyha megcsinálják a talaját, és megtápanyagozzák, és egy jó minőségű földbe fogják ültetni, szerintem még az is jó lehet. Hát úgy kell művelni, ahogy mit tudod, tévépaprika, az miért ne legyen rajta a tévén. Bár mikor megtudtuk, hogy tölteni való, na mindegy, voltak ilyen felismeréseink. Tényleg mi Budaörsön a favorit? Tehát mi az, amit a legjobban vinni szoktak? Melyik zöldségeket szeretik a legjobban kiültetni? Hát nagyon megy a petrezselyem, a zeller, a snidling, akkor most keresik nagyon a medvehagymát, ezt most már lehet kapni nálunk, ezt ki lehet ültetni, és az a jó a medvehagymában, hogy ahhoz nem kell egy nagyon igényes talaj, egy félárnyékos helyre valaki elülteti, az gyönyörűen megmarad. Én ettem egyszer medvehagymás zsömlét, vannak ezzel történeteink, de a petrezselyemmel viszont nem tudok megbarátkozni. Lehet, hogy a házit jobban szeretném? Hát az lehet, de miért nem szereted a petrezselymet? Nem tudom, én úgy vagyok vele, hogyha érzem valamiben, hogy ott van, akkor nélküle jobb az étel. Hogyha nem érzem, csak fűszereznek vele, akkor megfordítva, de gondolom mindenkinek vannak ilyenjei, nem? Igen, van, aki valamit nem szeret. Igen. Egyébként, hogyha valaki mondjuk szeretne hozzátok ellátogatni, akár vásárolni, akár mondjuk megnézni egy ilyen akadémiai alkalmat, akkor hol tud titeket megtalálni? Hát mi a Budaörsi úton vagyunk a Virágcsarnok mellett, a 40-es busz pontosan ott áll meg előttünk, van egy nagy parkolónk, és minden nap nyitva vagyunk. Szombaton 3 óráig, vasárnap pedig 13 óráig, reggel 8-tól. Akadémiai alkalom pedig kezdődik. 10 órától 13 óráig szombaton, és mindenkit várunk, nagyon-nagyon sok gyönyörű minden van. Addig pedig látogassanak nyugodtan a honlapra, aminek a címe www.safru.hu. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál velem ma is a stúdióban, Szabó Fruzsinát hallották. Viszontlátásra!